Nagyon nagy szeretettel köszöntök mindenkit az Úr Jézus nevében. Ez egy nagy próba, hogy hogy is működhet egy élő Biblia óra, itt a YouTube csatornán keresztül. Nagy szeretettel köszöntöm azokat, akik be fognak kapcsolódni. És igen, itt lehetőség lesz arra, hogy esetleg írásban kérdéseket tegyünk fel. De mielőtt ezt megtennénk, szeretnénk azért imádkozni, hogy a technika segítségét is használja fel Isten, legyen velünk és áldjon meg bennünket legalább egy pici időt, és ha netán mi, jobban mondva én hibáznék, mert lesz, mivel programokat kell közben kezelni, azt Isten tudja mégiscsak jóra használni. Szeretnék így segítségét kérni felülről, hiszen oda tartozunk, a Szentlélek tud bennünket megáldani, megsegíteni. Most erre kérlek mindegyikőtöket, hogy kapcsoljatok bele ebbe az imádságba. Mennyi édesatyám, nagyon hálás vagyok neked azért, hogy létrejöhetett ez az este is, és kérlek add, hogy minden technikai nehézség, minden probléma mellett te légy a mi Urunk és megváltunk. Te légy az, aki tanítasz bennünket, hiszen a te ígédet most is olvashatjuk, az mindig igaz. Abból mindig üzenetet kaphatunk. És kérlek azt, hogy tedd ezt ma este is, ma délután is, és vezesse be bennünket az Úr Jézus Krisztus nevében. Amen. Igen, így szeretnélek most benneteket hívni Biblia tanulmányozásra. Hát, hogy sikerül, azt most majd meglátjuk. De először is szeretném veletek együtt elolvasni majd Máté Evangélium a 25. rész első 13 versés, vagyis a 10 szűz példázatát. Kapcsolódjatok be a Biblia olvasásba, amennyire lehetséges. Én is megpróbálom ezt kivetíteni, és így követni majd a Biblia olvasását. Akkor hasonló lesz a mennyek országa ahhoz a 10 szűzhöz, akik vették a lámpásukat és kimentek a vőlegény fogadására. 5 közülük balga volt, 5 pedig okos. A balgák ugyanis, amikor magukhoz vették lámpásukat, nem vittek magukkal olajat. Az okosak viszont a lámpásukkal együtt olajat is vittek korsókban. Mivel pedig a vőlegény késett, mindnyájan elálmosodtak és elaludtak. Éjfélkor aztán kiáltás hangzott. Íme a vőlegény. Jöjjetek a fogadására. Ekkor ezek a szüzek mind felébredtek, és rendbe hozták a lámpásukat. A balgák így szóltak az okosokhoz. Adjatok nekünk az olajatokból, mert a lámpásunk kialszik. Az okosak így válaszoltak. Hát, ha nem lesz elég nekünk is, meg nektek is. Menjetek inkább a kereskedőkhöz, és vegyetek magatoknak. Amíg azok vásárolni voltak, megjött a vőlegény, és akik készen voltak, bementek vele mennyegzőre, azután bezárták az ajtót. Később megérkezett a többi szűz is, és így szóltak. Uram, uram, nyiss ajtót nekünk. Ő azonban így válaszolt, bizony mondom nektek, nem ismerlek titeket. Vigyázzatok tehát, mert sem a napot, sem az órát nem tudjátok. Ez a történet került ma délután, ma este elénk, és ezt szeretnénk együtt tanulmányozni. Ha valaki mostanában Máté evangéliumának ezt a szakaszait olvasgatta, láthatta, hogy ezek a történetek a virágvasárnap és nagypéntek közötti tanítása Jézus Krisztusnak nagyon fontos időszak. Ezekben a történetekben fókuszpontban van, középpontban van az ő visszajövetele, akár a világ vége is, de mindenképp a felkészülés arra, hogy hogyan élhetjük meg, hogyan élhetjük túl mindazt az időt, időszakot, ami ránk vár,
és sokat beszélt a mennyek országáról. Éppen a 24. részben Máté evangéliumából a tanítványoknak mondja el mindazt, ami ezzel kapcsolatosan őket is felkészítheti erre az időre. Azzal kezdődik, hogy a tanítványok megkérdezik, hogy mikor is lesz mindez, mikor rombolják le Jeruzsálemet, mikor jön vissza Jézus Krisztus, mikor jön el a vég. Több kérdést föltesznek egyszerre, Jézus beszél is mindenről, és amikor itt a 24. részben olvasunk erről, amit Jézus Krisztus előre elmondott, és rendkívül fontos számunkra is, utána a 25. résszel elkezdődik ez a történet, a 10 szűznek a példája, a példázata. Miért annyira fontos ez nekünk? Különleges példázatról van szó, már csak azért is, mert 4 evangéliumból a Máté evangéliuma beszél kifejezetten erről a történetről. Jézus Krisztus és maga az ige is előszeretettel használja a példázatokat, másrészt pedig a példázatokon belül akár csak egy mennyegzőnek, egy nagy vacsorának is a történetét, és most is ez történt, most is ez történik, hogy ez kerül elénk, hogy mit is jelent ez a mennyegző, ennek a várása, a 10 szűznek a története. Egy picit eltérően használja az eddig megszokottaktól Jézus ezt a történetet, hiszen legtöbbször, és a bibliai utalásokból, a mennyegzőn a mennyasszony az, amely utal Isten népére, akár Izraelre az Ószövetségben, akár az Új Szövetségben a Isten választott népére, aki Jézus Krisztusnak a mennyasszonya. Itt bejönnek a szüzek, akik kifejezetten a történet főszereplői. Hiszen a mennyasszonyról külön nem is olvasunk, nagyon a vőlegény is ott van a háttérben, de az érkezéséről tudunk. Most kifejezetten ezekre a lányokra koncentrálunk, akik a mennyasszonynak a barátnői. És hát ezzel szeretnénk most foglalkozni, és megnézni azt, hogy milyen tanulságokat jelent ez számunkra, mi az, ami nekünk is fontos lehet. Majd több programot is használok, amikor bevágom ezeket a kis történeteket, és lehet, hogy nem mindegyik úgy sikerül, ahogy szeretném, de hát ez egy ilyen időszak, egy ilyen próba, amely talán megmutatja, hogy ez mennyire lesz hasonló. Az első ilyen programnak az a neve, hogy The Word. Ez egy olyan program, amiben egyszerre lehet különböző, akár biblia fordításokat is olvasni. Én is most kivetítettem többfajta biblia fordítást, habár azt láttam, hogy éppen a Károlyt kétszer is kivetítettem, és az új fordítást pedig nem, de ezen is lehet segíteni. Aki esetleg otthon használja, azt nagyon hasznos, hiszen nagyon sok magyar fordítású biblia van. Habár én azt javaslom, hogy ha használjuk is ezeket a segédeszközöket, én is naponta használom ezeket a számítógépemen, akkor is amíg lehet, és amíg van időnk rá, a nyomtatott bibliát is használjuk, egészen más azt forgatni. Nem más az üzenet benne, ez nagyon fontos, csak sokkal inkább közelibbé válik. Illetve ha tehetjük, amikor csak tehetjük, tanuljuk az Isten igéjét, hogy a szívünkbe is legyen, a fejünkben, a gondolatainkban és szívünkbe is, és amikor csak lehet, akár írjuk le, hiszen ez is segít abban, hogy ezeket megtanuljuk majd. Szóval visszatérve a történetre, ami kifejezetten ebben az evangéliumban található meg, úgy kezdődik, hogy a mennyek országa, vagy a mennyek királysága, mind a kettőt ugye fordításban látjuk, hogy használják, azt mondja, hogy hasonló lesz. Tehát ez egy olyan allegórikus példa, példázat, aminek több pontja ránk vonatkozik. És hát ismerve a történetet, tudjuk azt, hogy ez egy elég nehéz történet. És több olyan pontja van, amit fontos megértenünk.
Már csak azért is, mert rólunk beszél. Azt mondja Jézus, hogy a mennyek országa lesz hasonló. Tehát nem a világról beszél általában, van olyan példázat, amit a világról mond el. A világban együtt vannak jelen az Isten népének gyermekei, a mennyek országa is, és a sötétségnek az erő is, vagy a bűnnek a fogvatartottja is. De most kifejezetten a mennyek országáról van szó. Ez ránk különösen érvényes, bennünket érint, hiszen a mennyek országáról beszélünk, és az ő példájukon keresztül a saját szerepünket is megérthetjük. Hogy lehet ez? Na, most hallottam azt, hogy nagyon halkan lehet csak engem hallani, úgyhogy egy pár perc múlva folytatni fogjuk ugyanitt, úgyhogy addig egy kis szünetet tartunk. Hát ezt pontosan nem is tudom, hogy hogy kell megcsinálni. Oké, akkor megpróbáljuk indítani a streamet. Remélek, hogy működni is fog. Jól van, és igen, és nézd meg, hogy a hanggal hogy működik. Hát ezt már beszéljük. Na, szóval elnézést kérek mindenkitől, aki közben visszacsatlakozott esetleg. Technikai probléma volt. Én ugye nem hallom, hogy mennyire lehet az én hangomat hallani. Remélem, hogy most jobb lett, ha nem, akkor még mindig majd próbálunk rajta változtatni. Szóval eddig imádkoztunk, elolvastuk a Máté Evangélium 25. rész első 13 versét, azt hiszem legtöbben ezt megtették velem együtt, vagy legalábbis azt legalább lehetett követni, mert ahhoz nem kellett nagyon hang, és akkor most átváltottunk arra, hogy megnézzük majd a történetnek az összefüggéseit, illetve mindazt, ami ránk vonatkozik ezekből. Úgyhogy itt folytatjuk majd, és közben pedig majd jelezzétek nekem is akkor, hogy ebből az élő csevegésbe vagy akármiben, nem tudom pontosan ez hogy is működik, hogy mi az, ami esetleg nem jó, és változtatni kell majd rajta. Szóval a 10 szűznek a példázata egy mennyegzőhöz kapcsolódik, ami egy akkori szokáshoz igazodott, ma ezt egészen máshogy tartjuk, habár a mennyasszonynak ma is vannak barátnői, akikkel szoktak esetleg egy búcsú alkalmat tartani, de itt most nem erről van szó. Ez egy olyan szokás, ami abban az időben teljesen természetes volt, mindenki értette, amit Jézus Krisztus mond. Legfőjebb azt kellett nagyon egyértelmű megérteni, hogy ránk, az életünkre ez hogyan vonatkozik. Abban az időben a mennyegző pontosan így történt, hogy a mennyasszony a barátnőivel összegyűltek, és elindultak, kimentek a vőlegény fogadására, amikor megérkeztek, akkor, és együtt megérkeztek a vőlegénnyel, a vőlegény barátaival, és a mennyasszony, illetve a mennyasszonynak a barátnőivel, akkor kezdődött a mennyegző. Tömören ennyit lehet, és ennyit kell tudni erről, lehetne természetesen sokkal többet is, de a példázat szempontjából nekünk ez a legfontosabb. Nekik az volt a dolguk, az volt a feladatuk, hogy a mennyasszonnyal együtt ott legyenek, vigyék a lámpásukat, világítani tudjanak önmaguk számára, illetve akár mások számára is, és ezt a részletet veszi elő Jézus Krisztus, és ezért beszél itt most így erről, és még egyszer mondom, itt a mennyek országáról van szó, nem általában a világról, tehát rólunk. Mindenki, mind a 10 fiatal hölgy, a mennyasszony barátnője volt, tehát az esküvőre tartott, oda készült értelemszerűen, tehát nem
valaki más volt, nem kívülálló volt, hanem benfentes volt mindenképp. Ha most a példázat szempontjából mennénk, akkor rólunk van szó, akik benfentesek vagyunk, akik várjuk a királyi mennyegzőt, akik várjuk Jézus Krisztusnak a visszajövetelét, várjuk azt, hogy mi is részt vegyünk azon a nagy ünnepségen, amelyet az Atya tart, és mindazok lehetnek ott, akik Jézus Krisztusban vannak. Szóval itt arról beszél Jézus Krisztus, hogy azok, akik várják a mennyegzőt, várják a vőlegényet, különbözőképpen élik ezt meg. És azt a pontot ragadja meg Jézus, ami olyan különbséget tehet a kettő között, ami kizárhat bennünket, kizárhatja őket abból, hogy részt vegyenek a mennyegzőn. Ez a legerősebb része ennek a történetnek, illetve ennek a példázatnak, mert itt nem arról van szó, hogy hogyan lehet egy kicsit jobban tenni valamit, hogyan lehet esetleg jobban várni a vőlegényt, felkészültebben, hanem arra pontra mutat rá, ami kizárhat arról, hogy a mennyegzőn mi is részt vegyünk. Ezért olyan fontos talán megértenünk is, és ezért olyan fontos erre a példázatra is odafigyelni. Itt most egy 50-50 százalékról van szó, 10 fiatal hölgy közül, 10 szűz közül, 5 és 5-ről. A fordításokban láthatjuk azt, hogy balgákról, illetve okosokról, vagy ostobákról és bölcsekről van szó. Nem is az elnevezés a fontos elsősorban, hanem az, vagy eszesről és ostobáról, hanem hogy mit jelent ez, mi van mögötte. A példázat viszonylag könnyen megérthető. Akkor is, hogyha ilyen távol vagyunk időben ettől a kortól. Mert elmondja, hogy a balgák, az ostobák, a bolondok miért kapták ezt az elnevezést, mi az, ami megkülönbözteti őket a többiektől, akik okosak, bölcsek vagy eszeseknek nevezhetünk, vagyis olyanoknak, akik felkészültebbek voltak. Azt írja itt az Isten igéje, hogy az ostobák, a balgák, amikor magukkal vették a lámpásukat, nem vittek magukkal olajat. Tehát van egy lámpás, képzeljük el, amiben csak bizonyos mennyiségű olaj fér el. Elég korlátozott mennyiségű, és az valószínűleg nem hosszú időre volt elég ahhoz, hogy világítson. Azt mondja, hogy a balgák nem vittek magukkal annyi olajat, hogy ezt lehessen később pótolni, vagyis hogy folyamatosan majd legyen elég olaj a kis lámpásukba, ami a világosságot tudta biztosítani. Volt benne, de nagyon korlátozottan, arra semmiképpen nem, hogy hosszabb időig világítson. Az okosak azzal a különbséggel voltak hozzájuk képest, hogy a lámpásukkal együtt olajat is vittek, tehát külön edényeikben, tehát hogy készek voltak arra, hogy ezt megtegyék, értelemszerűen valami olyan, ami világítani tudott. Tehát az egyik az nem készült erre, ott volt náluk a lámpás, de olajuk nem volt arra, hogy világítson. A többieknek pedig igen, készültek arra, hogy ez a világosságot sokáig fent tudják tartani. Talán az első csoport, akiket bolondok, balgáknak, ostobáknak nevezhet, tehát az igen, nem készült arra, hogy várakozni kelljen. Ez a várakozásnak a felkészületlensége miatt nem voltak képesek arra, és nem is akartak ebben különösen foglalkozni. A bölcsek viszont készültek erre, hogy várakozni kell, és ebben a várakozási időszakban lesz arra majd esetleges, mert nem tudták még, szükség, hogy az olaj ott legyen velük együtt. Mivel a vőlegény késett, mindjárt elálmosodtak és elaludtak. Tehát nincs különbség köztük a 10 szűz esetében, hogy
néhányan ébren maradtak, néhányan meg elaludtak, egyesek elálmosodtak, mások nem. Tehát a várakozás felfokozás fokozottságában nem ez volt a kérdés, hogy ki az, aki végig ébren tudott maradni. Tehát itt nem az ébren lét volt a lényeg, mert mindnyájan elálmosodtak és elaludtak. Hiszen még nem hangzott föl a szó, hogy érkezik a vőlegény. Tehát ebben teljesen egyformák, és nem is látjuk azt, hogy ez problémát okozott, hogy elaludtak, mert mindannyian hallották utána a kiáltást, hogy íme a vőlegény, jöjjetek a fogadására. Vagyis, hogy eljött az idő az arra, hogy amiért itt vagytok, most tényleg valóságá legyen. Íme a vőlegény. Hát számunkra is, nekem is, ez az egyik nagyon fontos kérdés, hogy mennyire vagyok kész, felkészült arra, hogy amikor elhangzik ez, hogy megjött Jézus Krisztus, akkor készen legyek. Szóval ebben segít most ez a példázat továbbra is. Ekkor felébredtek. Azt olvasjuk, hogy mindannyian felébredtek, mindenki, és elkezdték rendbehozni a lámpásukat, mert most már tényleg kérdés volt, hogy érkezik a vőlegény, elé kell menni, hogy akkor van-e olajuk, tudnak-e világítani, tehát van-e világosság számukra. És akkor derül ki, hogy a különbség most választja ketté a két csoportot, mert azt mondják a balgák, az ostobák, vagy bolondok, adjatok nekünk az olajatokból, mert a lámpásunk kialszik. Tehát nem vittek elég olajat magukkal, nem volt folyamatos utánpótlás, ez nagyon fontos, nem volt folyamatos utánpótlása ennek, és ez az első nagyon fontos üzenete, hogy azt válaszolják az okosak, hát ha nem lesz elég nekünk is, meg nektek is, menjetek inkább a kereskedőkhöz, vegyetek magatoknak. Ebben a példázatban egy kicsit furcsának tűnik, hogy talán irigyek voltak, és így nem adtak nekik. De ha megosztották volna, akkor lehet, hogy egyiküknek sem, hogy nézett valaki, mekkora szégyen lett volna, ha senki sem tud világítani, mert mire megérkezik a vőlegény, mindenkinek kialszik a lámpása, hatalmas problémát okozott volna ez. Nem véletlen, hogy ezt ajánlják. De ez egy példázat. Itt nem ezt kell mérlegelnünk, hogy az öt bölcs vagy okos szűz miért ezt mondta pontosan, hanem az, hogy mi van emögött. Hiszen ez az első nagyon fontos üzenet ebben, hogy van olyan dolog az életünkben, a várakozásunkban, Jézusban, várásunkra, amit nem lehet másoktól megkapni. Nagyon szeretnénk, irigyeljük, hogy nekik van, de abban a pillanatban majd, amikor Jézus Krisztus megjön, amikor már készek kell lenni, egyszerűen nem lehet másoktól elkérni. Még azt is mondanám, persze ebben a példázatban nincs benne, hogy ha nagyon szeretnének, akkor se tudnának adni belőle, mert ez mindenkinek a sajátja. Nekünk kell ebben felkészültek lenni. Erről beszél ez a példázat, hogy ezt nem tudjuk másoktól elkérni, elvenni, nem tudják mások megosztani velünk. Tudjuk azt, hogy tényleg így van néhány dolog az életünkben, szívesen megosztanánk a megtérésünket, az újjászületésünket, az örök életünket másokkal, mondjuk a családtagjainkkal, de sajnos ezt nem tudjuk megtenni. Akkor sem, hogyha nagyon szeretnénk. Tehát vannak ilyen értékek, amiket másoktól nem tudunk, és nem is tehetünk meg, hogy megkapjunk. És ez az egyik. A másik dolog, hogy elmentek vásárolni, amíg távol voltak vásárolni, megjött a vőlegény, és akik készen voltak, bementek vele a mennyegzőre, azután pedig bezárták az ajtót. Ez volt a másik dolog, hogy elmentek vásárolni, de már késő volt. Ha időben gondolkodtak volna, hiszen a többiek is valamikor ezt megvették, akkor erre lehetett volna idő, de lesznek olyan dolgok, amit már túl késő lesz, amikor visszajön az Úr, vagy megjön a
a vőlegény, és nem lehet akkor pótolni sem másoktól, sem más honnan, sem pénzen, sem máson megvásárolni, mert az idő lejárt. Az idő lejárt. Ez egy nagyon nehéz kérdés az életünkben, hiszen egy részről a szívünkben van táplálva az, hogy örökké szeretnénk élni. És ez nem egy emberi okoskodás vagy gondolkodás, hanem az Isten lelke miatt, az Istenre való teremtettségünk, Isten képűségünk miatt van bennünk az, hogy szeretnénk sokkal hosszabban élni, mint amennyit egyébként tudunk, vagy magunktól megtehetnénk. És ez viszont egyedül az Istentől kapható meg, ez az örök élet, vagy az örök lét. És itt a Földön pont a bűn miatt időkorlátok közé vagyunk szorítva. Ez a születésünk és a testi halálunknak az időkorlátja. Tehát ami között tehetünk, illetve élhetünk, tele lehetünk tervekkel, és meg is valósíthatjuk azokat, itt tehetjük meg azt, hogy odafordulunk Istenhez, vagy éppen ellenkezőleg nem tesszük, nem használjuk ki azt az időt, amit kaptunk. Az idő, ez egy nagyon drága kincs. Olyan, ami nem jön vissza. Egyik nap, ami eltelik, soha többet nem ismétlődik meg. Legfeljebb elkezdjük a következőt, de egyszer lejár ez az idő. Becsukódik az az ajtó, ezért olyan nagyon fontos erre a példázatra is odafigyelni, mert lehet, hogy nem mindegyikünk éli meg azt, hogy Jézus Krisztus visszajön, és akkor találkozunk vele, de mindannyian átéljük, hogy az idő le fog járni. És amikor az idő lejárt, akkor már nem lehet majd újból valamit elkészíteni, valamit akkor majd beszerezni. Nem tudunk feltétlenül akkor mindent jól megtenni majd. És akkor menjünk tovább. Azt mondjuk, hogy amikor megérkezett ez a 10 szűz, így szóltunk, Uram, nyiss ajtót nekünk. Azonban azt válaszolta nekik, hogy bizony mondom, nektek nem ismerlek titeket. Hú, de erős dolog. Olvasunk máshol is az igében ilyenről, amikor Jézus Krisztus beszél az ő megjelenéséről, és azt mondja, hogy lesznek olyanok, akik erre hivatkoznak, hogy a te nevedben miket tettünk, akár csodákat vagy ördögöket üztünk, és azt mondja nekik, hogy nem ismertelek benneteket. Akkor is arra valami olyanra utal, ami hiányzott az életükből, de a legfontosabb az, hogy nem ismerlek benneteket. Nagyon erős dolog ez, hiszen ez most egy példázat, és itt mutatja az, hogy itt nem egyszerűen csak arról van szó, hogy hogyan lehet jobban várni a vőlegényt, hanem mi az, amire különösen kell figyelnünk arra, hogy ne legyen kizárólag az életünkben arra nézve, hogy a vőlegényt, Jézus Krisztust, egyáltalán az időnek a végét, amikor bezáródik az ajtó, azt tényleg az életünkben komolyan vegyük. Mert így szól, vigyázzatok tehát, mert sem a napot, sem az órát nem tudjátok. Ez érvényes Jézus Krisztus visszajövetelével leginkább, hiszen ebben a példázatban erről van szó, illetve érvényes akár a saját életünket nézve is. Még akkor is, hogyha számítani lehet rá, mind Jézus Krisztus visszajövetelére, mind a saját életünk végére, de akár ebben a járvány helyzetben is, azért még inkább szembesülünk avval, hogy halandóak vagyunk, hogy az életünk tényleg véges, és hogy mindegyikünket megcsaphat az utolsó órának, az életünk végének a pillanata is. De hát így van ez, hogy ez a példázat most arra ad segítséget, hogy mit is jelenthet a felkészülés. Valószínűleg a legfontosabb kérdés ezen belül azt, hogy mit is jelent az az olaj, ami hiányzott az 5 szűznek az életéből, vagy legalábbis nem volt elég, és viszont megvolt azoknak az életében, akik
ők fogadták Jézus Krisztust, és végül is bemehettek a mennyegzőre. Hát ez a legnagyobb kérdés az, hogy ez akkor hogyan is működik. Mit jelenthet ez? Sokan úgy gondolják, hogy maga a Szentlélek ez az olaj. És tényleg igaz az, hogy a Biblia utal arra, hogy a Szentlélek lehet ilyen olaj az életünkben, és nagyon nagy szükségünk van rá. Szentlélek ad nekünk örök életet, azáltal tudunk újjászületni, a Szentlélek által tudjuk átélni azt, hogy Isten a mi atyánk. Egyszerűen Szentlélek nélkül nem lehet keresztény életet élni. Ezért, ha csak egyszerűen a Szentlélekről lenne szó ebben a történetben, akkor azt jelenteni, hogy a balgáknak semmi közük nem volt Jézus Krisztushoz, hiszen ha nem volt nekik szent lelkük, akkor ez nem működhetett, vagy nem működött volna az életükben, ők nem tartoztak volna a tíz szűztől. Biztos, hogy köze van ehhez a Szentléleknek, mert ezt nem lehet kizárni, hiszen a Biblia annyira egyértelműen beszél a Szentléleknek a felkenéséről, a Szentléleknek, mint valami olajnak az életéről. De próbáljunk meg tágabban gondolkodni, mik azok a sarokpontok, hogy valami olyan dolog van, ami olyanokkal történt meg, akik várják a mennyegzőt, de mégsem mehettek be. Valami olyan kizáró ok, ami miatt ebben nem részesülhettek. Valami nagyon erős hiány az életükben, amit elvárt volna a történet, ami miatt az ajtó bezárulása után ők nem mehettek a mennyegzőre. Mi lehet ez? Egy kicsit azon gondolkodjunk el, hogy az olaj hogyan is működött annak az időben, akkor egyértelműen nem a nyers olajból készítették ezt az olajt, hanem az olajfának a gyümölcséből készítették mindezt. Tehát kellett egy olajfa hozzá, annak a termését, a gyümölcsét préselték ki, és ebből lett ez az olaj. Ha ezen gondolkodunk, már is talán eszünkbe juthat az, hogy milyen olyan bibliai igét jut eszünkbe, ismerhetünk, ami azzal kapcsolatos, hogy olajfa, vagy az olajfának a termése. Sok ilyen igét ismerünk, de ami érdekes, a Római Levél 11. rész 24. versében, most sajnos nem feltétlenül fogom tudni megmutatni, Róma 11.24, de lehet, hogy átugrok majd. Megkeresük Róma 14. Melyik volt? Bocsánat, még egyszer meg kell néznem. Róma 11.24. Nézzük is meg, hogy ott miről beszél Isten igéje. Azt mondja, ha rólunk pogányokról, akik megtértünk, hogyha te levágattál a természetes vadolajfáról és természetrendje ellenére beoltattál a szelíd olajfába, akkor azok a természetes ágak mennyivel inkább be fognak oltatni saját olajfájukba. Tehát itt egyértelműen Isten igéje Pál apostol a Szentléleken keresztül az életünket egy olajfához is hasonlítja. Természetes a más gyümölcsfához is, például a szőlőt vesszőhöz, tőlőtőkéhez, ami elvárható a gyümölcs, de itt kifejezetten az olajfáról beszél, és ebből tudva, hogy olajfát csak azért tartottak, hogy meglegyen az olajbogyó, annak a gyümölcse, amiből az olajat készítették, ami ebből fakadt. Na most ezen indulunk el, vagy ezen gondolkodunk, hogy ez egy olajfa, aminek van egy gyümölcse, az olajbogyó, amiből lesz az olaj, akkor eszünkbe juthat közben az a tanítása, szintén Pál apostolnak a Szentlélek által, amikor a gyümölcsről beszél. Ez a Galata levél 5. rész 22. versében található. Ez szerintem sokkal ismertebb, sokan talán kívülről is tudjuk, de nem szoktuk azonosítani általában az olajjal, vagy az olajbogyóval, ami szintén egyébként egy ilyen gyümölcs, egy ilyen termés, hanem sokkal inkább talán a szőlő
termeléshez, a szülőnek a terméséhez, hiszen Jézus arról külön is beszél. És igen, többször is előfordul az a kép, de ha gyümölcsről beszél, valószínűleg ebben benne lehet ez is. És ha megnézzük ezt a képet, hogy a lélek gyümölcse pedig szeretet, öröm, békesség, türelem, szívesség, jóság, hűség, szelídség, önmegtartóztatás, az ilyenek ellen úgymond nincs törvény, akkor itt látjuk, hogy benne van a lélek, a szent léleknek a munkája, ami nélkül nincs ez a gyümölcs. De ilyen van benne, mind a szeretet, öröm, békesség, türelem, szívesség, jóság. Azt mondja, hogy ez az, ami igazán valóságát teszi, megmutatja azt, hogy egy keresztény életében tényleg a szent lélek hogyan működik. És itt nem egyszeri termésről van szó, nem arról van szó, hogy egyszer valamit teremtek meg, hanem egy gyümölcshozásról, egy folyamatos termésről, aminek az életünkben valóság kell, hogy legyen. Az örömről egyébként, mint öröm olajáról beszél a Biblia, ráadásul úgy is, mint ami Jézus Krisztusra vonatkozik, a Zsoltárok 45. rész 8. versében: szereted az igazságot, gyűlölöd a gonoszságot, ezért kent föl téged társaid közül Isten, a te Istened öröm olajával. 45. Zsoltárnak a 8. verse, mindjárt meg is nézzük. És ezt megismétli, ezt az igét: szereted az igazságot, gyűlölöd a gonoszságot. Azért marad üresen az a két sáv, mert ebben a két fordításban nincs lehetőség arra, hogy ószövetségi igét is vegyünk. Ez megismétlik egyébként az új szövetségben, annyira fontos pont Jézus Krisztusra vonatkozólag, a zsidókhoz írt levél első rész 9. versében, ott már látjuk majd az összes fordítást. Tehát az öröm hozzátartozik az olajhoz, mind ahogy éreztük, hogy a Szentlélek is, az öröm is, és így valószínűleg mindaz, amit Isten elvár tőlünk. De még mindig kérdés az, hogy tényleg a lélek gyümölcsének a hiánya, a nem valós jelenléte egy keresztény életében ennyire kizárók lehet? Mondjuk abban az értelemben, hogy nem örököleti az Isten országát, nem mehet be erre a nagy mennyegzőre? Ez egy kulcskérdés, hogy tényleg van-e olyan utalás a Bibliában, ami ezekkel kapcsolatos, a lélek gyümölcseivel, vagy valamelyikkel, és egy ilyen nagyon kizáró megfogalmazást tartalmaz. Hát ehhez nézzük meg a Jelenések könyve 2. rész 3. versét, amit szintén ismerünk, de talán most ebben az összefüggésben még inkább aktuális lesz számunkra. Tehát itt Jézusnak a leveleiről van szó, a gyülekezetnek, a gyülekezet tagjainak. És figyeljük meg a nagyon egyértelműen, de kemény és erős szavait Jézusnak. Tudom, hogy van benned álhatatosság, terhet viseltél az én nevemért, és nem fáradtál meg. Ez egy pozitív dolog, azt jelenti, hogy próbáltál hitből élni. De, és itt jön a 4. vers, az a panaszom ellened, hogy nincs meg már benned az első szeretet. A lélek gyümölcse nem teljes az életedben. És ha most egy kicsit átfordítjuk, azt mondja, hogy az olaj, aminek ott kellene lenni, a léleknek a következménye az életünkben hiányzik. Ez lehet azt mondani, jó, megdicsért az Úr, de közben van hiányosságom is, hát legfeljebb nem kapok olyan nagy koronát emiatt. De nézzük meg a folytatását, és ott már ez azért az nagyon erős megfogalmazás. Emlékezzél tehát vissza, honnan estél ki. Térj meg, és tedd az előbbiekhez hasonló cselekedeteidet, különben elmegyek hozzád, és kimozdítom a gyertyatartódat a helyéből, ha meg nem térsz. Kimozdítom a gyertyatartódat a helyéből, ha meg nem térsz. Azt mondja, az első szeretetnek a hiánya az egy olyan erős hiánya keresztény ember életében, illetve most itt kifejezetten egy gyülekezetnek és a gyülekezet tagjainak írja Jézus Krisztus egy mennyei levelet. Nem emberek találták ki, nem
egy kis emberi bölcsesség ez, hanem magának, Jézus Krisztusnak az üzenete. Azt mondja, hogy ha hiányzik benned ez az első szeretet, az isteni szeretet, az az olaj, ami éget benned Istenért, a vőlegényért, akit vártál, de ez most hiányzik, akkor azt mondja, hogy van megoldás, mert minden példázat azért született, Jézus Krisztusnak a példázatai is, tíz szűzről szóló példázat, hogy felébresszen bennünket. Azt mondja, hogy térj meg. Térj vissza oda, ahonnan elindul. Most még van idő rá. De ha nem teszed meg, akkor egyszer késő lesz. Azt mondja, kimozdítom a gyertyatartodat a helyedből. Ezt nem igazán szeretnénk hallani, de mégis itt van. És nekünk is üzenet lehet Jézus Krisztustól. Ugye van egy olyan igénk, ami arra utal, hogy keresztényként fel kell ébrednünk, újból oda kell szánnunk magunkat. Az Efézus levél 5. rész 14. verse kifejezetten erre buzdít, Efézus 5.14. Mert minden, ami nyilvánvaló lett, ezt mondja, az világos, ezért mondja, ébredj fel, aki alszol, támadj fel a halálból, és felragyod neked a Krisztus. Ébredj fel, támadj föl, térj meg, hogy felragyogjon neked a Krisztus, vagyis újra ragyoghasson a lámpád. Ehhez pedig az kell, hogy a Szentlélek munkája világos és egyértelmű legyen az életünkben. Nem tudjuk egymástól elkérni a Szentlélek munkáját. Nem tudjuk elvenni, sőt azt lehet mondani, hogy boltban sem igazán tudjuk megvásárolni, de most még az Úrtól el lehet kérni. Most még van időnk arra, hogy megerősödjünk, hogy valóban lélekben éljünk, és a szeretet, az öröm, a békesség, a türelem, na hát most kifejezetten szükségünk van rá, élő dolog legyen, világítson az életünkben. Mert ott van az az üzenet, amelyet Jézus Krisztus fogalmazott meg a hegyi beszédben, mint egy Isten országának alapvetéseként, Máté evangélium 5. résznek a 16. verse, azt mondja, hogy úgy ragyogjon a ti világosságotok. Most vegyük a lámpásunk, amelyet az Istentől kaptunk mindannyian. Minden szűznek volt lámpása, tehát a lámpással nem volt probléma, hanem a világítással volt probléma, hogy nem volt, amit táplálja. Nem volt, amit táplálja a világosságot. Úgy ragyogjon a ti világosságotok az emberek előtt, hogy lássák a jó cselekedeteiteket, és dicsőítsék a ti mennyei atyátokat. Tehát azt mondja itt Isten igéje, hogy a tetteinkben tetten érhető maga az Úrnak a jelenléte, illetve az, hogy tényleg Isten által a Szentlélek erejével éltük-e meg. Gondoljunk el, hogy mi a különbség köztünk, és azok között, akik nem hisznek Istenben. Igazából a hitünk, mondhatjuk ezt, és tényleg így van, de a hit maga az a kapaszkodó, amelyben Istenbe nyúltunk, de igazából a Szentléleknek a munkája az, amely különbség lehet. Igaz, hogy mindenkihez szólhat a Szentlélek, de nem ugyanaz, amikor valakinek az életét teljesen megváltoztatja, újjászüli, amikor megragadja az életünket, és a testünk tényleg a Szentlélek temploma lehet. Na, ez a forrása a világításnak. Ez a különbség az, hogyha valaki egyszerűen jó ember csak, vagy azért tesz valamit, mert Isten szent lelke benne ezt munkálta. Erre van igazán nagy szükség ma. A saját életem belülször, hogy a Szentlélek által legyen az a gyümölcs, ahogyan szeretetem. Mert csak ez mutatja meg majd, csak ez eredményezheti azt, hogy amikor teszek valami jó dolgot, akkor ne engem dicsőítsenek, hanem a mennyei atyát. Mert látszik az, hogy egyedül ezt nem tudnám megtenni, csak egyedül az Úr Jézus Krisztus által. Tehát itt az idő, most még a várakozás ideje. Lehet, hogy elaludtunk. Lehet, hogy mindannyian elálmosodtunk. De van lehetőség arra, hogy felébredjünk és feltámadjunk. Felkeljünk, megtérjünk, mert erre van szükségünk. De a legnagyobb kérdés az, hogy
ez az olaj a Szentlélek gyümölcséjeinek, magának a Szentléleknek, a Szentlélek munkájának a jelenléte valóságos-e az életünkben. Ezt nem lehet másoktól elvenni, nem lehet majd később beszerezni, ezt most kell megtenni. A gyümölcs egyébként is a fának egy energiabefektetéssel, odaszánással teli energiát befektetett gyümölcse, amiben összpontosul mindaz, amit kap a napfényből, a földből, amit össze tudsz enni. Ez van az életünkben is. Az, hogy a Szentlélek által élünk, ez egy kemény munka. Ez a tanítványság. Hogy kész vagyok arra, hogy felülről éljek. Hogy a lélek vezetése alatt éljek. És ha kell, akkor a saját akaratom, vagy vágyaimat a szemben is, de nem ez az elsődleges, csak hanem, hogy az Isten akarata szerint. Hogy legyen meg a te akaratod, Uram, amint a mennyben, úgy a földön is. Mert az az ő akarata, hogy világítsunk. Nem? Egészen a vőlegény eljöveteléig. Az az akarata, hogy te is, én is világítsunk. Az az akarata, hogy gyümölcsöt teremjünk. És ugye ezek szerint van összefüggés, ha az életünk olyan, mint egy olajfa, az olajfa gyümölcse és a világítás között. Az, hogy készek vagyunk arra, hogy ebbe benne éljünk, benne legyünk. Ez látszólag egy egyszerű példázat, mégis nagyon erős üzenete van számunkra, akik várjuk az ő eljövetelét. Még egyszer, mind a 10 várták. Nem az a kérdés, hogy ki az, aki várja, hanem hogyan várjuk ezt. Isten megadott hozzá mindent, most még tőle lehet erőt kapni ehhez. Hozzá lehet fordulni. Most még van idő arra, hogy vele együtt a Szentlélek által érjünk. Hiszen ő ad szent lelket nekünk, adja az ő erejét, hogyha kérjük tőle. Adja meg az Úr, hogy mindannyian tényleg őt várjuk, és ő legyen az életünknek a középpontjában, és ne csak várakozzunk egyszerűen rá, és vágyjunk arra, hogy jaj, de jó lenne egyszer majd nekünk is ott lenni, hanem vegyük komolyan azt, hogy Isten elküldte az ő szent lelkét. Lehet olaj a lámpásunkba. Senki nem okolható azért, hogyha nincs az életemben megfelelő isteni szeretet, öröm, békesség, türelem. Senki nem okolható ezért. Egyedül én magam, hogy okos hívőként, vagy éppen bölcs és odafigyelő hívő emberként készültem arra, hogy hosszan tarthat az életem, amíg ki kell tartanom, amíg Isten lelkével kell élnem. Áldjam meg az Úr bennünket arra, hogy tényleg odafigyeljünk, vele együtt éljünk, és köszönöm, hogy ti is figyeltetek erre, és elnézést kérek mindenfajta technikai hibáért, ezt még tanulni kell, és nem is biztos, hogy a legjobban sikerült. Nagyon köszönöm, hogy készek voltatok ebbe a délutánba bekapcsolódni, és Isten áldását szeretném kívánni mindegyikünknek az életére, mindenképp imádkozni. Most nem csak magunkért, hanem a holnapi napért, amikor testvérünket fogjuk el búcsúztatni délután, majd 1 órakor a Sziget-Szent Miklósi temetőbe. Illetve hát itt van az egész életünk, és most arra szeretném kérni mennyi atyát, hogy töltsön be bennünket, hogy valóságosan ráfigyelhessünk, hogy és a Szentlélek jelenléte által ott legyen ez a gyümölcs az életünkben. Imádkozzunk. Mennyei édesatyánk, most téged kérünk, és téged várunk. És ennél többet is szeretnénk, mint egyszer csak várni. Hanem szeretnénk jól várni téged. Úgy, hogy a mi kis korsónkba, mi kis lámpásunkba ott legyen az az olaj. Ami a Szentlélek általi szeretet, öröm, békességnek a jelenléte. Ami világít mások felé is. Ami tanúságot tesz arról, hogy mi kaptunk olajat. Nekünk van. És Uram, köszönöm, hogy a szent lelket te adod. Ez a forrása lehet a mi életünknek, a mi gyümölcstermésünknek, a mi olajtermésünknek is.
köszönöm azt, hogy te most is arra hívtál bennünket, hogy megtérjünk, hogy odaszálljuk az életünket, ne éljünk ugyanúgy, ahogyan eddig. Ne mondjuk azt, hogy minden rendben, mert van kis lámpásunk, igaz, hogy olaj nincs benne, igaz, hogy nem világít, de hát mégiscsak várjuk a vőlegényt. Uram, ez nem volt elég. Egyszerűen szükség volt arra, ami miatt várjuk, hogy világítsunk. Uram, köszönöm, hogy erre hívtál el bennünket. Áld meg az esténket, a holnapi napunkat. Áld meg majd a búcsúztatást is, Uram, te jelenléteddel. Az Úr Jézus Krisztus nevében kérjük ezt. Amen. Isten áldjon meg mindegyikünket, és köszönöm a figyelmeteket. Akik el tudtok jönni, holnap találkozunk majd a búcsú Isten tiszteleten. Vasárnap legközelebb majd 10 órakor találkozhatunk, és ha sikerül, akkor jövő héten szintén fél hétkor a Biblia órát is folytatjuk. Isten áldjon meg benneteket. Szervusztok!